A kőszegi turizmus fellendülése még az 1800-as években indult el. Itt alakult meg az ország első naturparkja, az Írottkő Naturpark, mely az Őrségi Nemzeti Parkkal karöltve segíti a környék turizmusának fejlődését. Tulajdonképpen ezzel a fejlesztéssel függ össze az a látogatóközpont is, amit körülbelül 6 évvel ezelőtt építettünk meg, a Bechtold István Természetvédelmi Látogatóközpont, amellyel az volt a célunk, hogy egy olyan fajta központ alakuljon ki Kőszeg határában, amely vonzza a turistákat, vonzza a Kőszegre érkező látogatókat. Kőszeg és környéke kedvelt célpontja a bakancsos turistáknak is. Nem hiába, hiszen számos túraútvonal szeli át a térséget. Nemrég egy pályázat segítségével épült ki egy határon átnyúló túraútvonal, mely az Alpannónia nevet kapta. Az Alpok és a Pannónia szavak összetételéből keletkezett ez a kifejezés. A túraútvonal az Semmeringről, illetve Fischbachból indul. Semmering ugye a híres síterep Alsó-Ausztriában, Fischbach pedig Stájerországban található, és onnan indul, és körülbelül 150 km hosszú, mire elérkezik ide Kőszegre. Ez a piros jelzésű főútvonala, illetve vannak sárga jelzésű mellékútvonalai is, amelyek különböző településekről bekapcsolódnak. Tehát például itt Kőszeg környékén az Írottkőtől idáig a Bechtold István látogatóközpontig érkezik a piros jelzésű útvonal, a sárga útvonal pedig bekapcsolja a Kőszeg hegyaljai településeket, Velemetszákot és Bozsokot. És a túraútvonalba, illetve még itt Kőszeg környékén a hegyekben is van néhány rövidebb sétaútvonal. A pályázat keretében készült el az Alpannónia túra és szabadidőközpont. Az volt a koncepciónk, hogy a Csernelkert ad egyfajta tudományos, természetbeli tudományos lehetőséget, hiszen tudásom szerint több mint 100 védett növény látható élőben. A mellette található és ugye később megépült látogatóközpont bemutatja a kőszegi egységnek az élővilágát, különös tekintettel a madarakra. És azt gondoltuk, hogy miután van egy tudományos szakasz, illetve egy oktatási, iskolai hatási célhoz is nagyon használható látogatóközpont, hasznos lenne, hogyha ez csatlakozna egy a szabadidő tényleg kötetlen eltöltését szolgáló, de ugyancsak ebben a zöld koncepcióban fogant terület. Így jött létre a mögöttem látható szabadtéri multifunkcionális épület. Nem messze innen a Királyvölgy fölött épült fel egy nagyon szép kilátást adó torony, a Szulejmán kilátó. A történészek szerint éppen azon a helyen, ahonnan az 1532-es török ostrom idején Szulejmán nézte, hogy Ibrahim beveszi-e a várat, vagy sem. Ez az út tovább vezet végig a Kálvária felé, a Trianoni kereszthez, a Kálváriához, majd pedig a Kálváriáról lejutunk a koronaőrzési helyéhez, hiszen 1945-ben néhány napig Kőszegen őrzték a Szent Koronát. Tehát ez a Kőszeget szinte gyűrűként körülvevő és a domboldalakon végighaladó kis panorámaút, azt gondoljuk, hogy ez is egy fontos újdonság. Az elmúlt időszakban számos tanösvényt is létrehoztak ezen a tájon. Kőszeg zöld szíve a hegylábánál létesült csónakázótó, mely a nyugalom szigete a városban élőknek és az ide látogatóknak. A tónál a kikapcsolódni vágyók és a horgászok egyaránt megtalálják számításukat. A mesterségesen kialakított Abért tó a Kőszeg környéki települések árvízvédelmét biztosítja. Mindemellett népszerű pihenőhely.
készült az Európai Regionális Fejlesztési Alap támogatásával, Kőszegváros önkormányzata megbízásából.